Szép jó reggelt és szép túlélést kívánok mindenkinek, ez a Rust nevű túlélő játék. A videó az a Technet cikkét hivatott egy kicsit illusztrálni, és az első napunkat, a kezdeti lépéseket mutatja be a Rustban. Hogy a játék micsoda, azt el lehet olvasni a cikkben, röviden egy független fejlesztés, és ráadásul egy olyan fejlesztés, ahol a fejlesztők előrendelés helyett úgy döntöttek, hogy a játékot már megvásárláskor, még a beta verzió megjelenése előtti nagyon-nagyon félkész alfa változatban ki lehet próbálni, tehát a játék tele van hibákkal, és folyamatosan adják hozzá a tartalmakat, és reszelik a dolgot, de már így is sokat tudnak tanulni abból, hogy a játékosok milyen visszajelzéseket adnak. Na most, miről is szól a játék? Fölébredünk egy szigeten, nincs rajtunk semmi, tök pucérak vagyunk mondhatni, van nálunk egy kő, van nálunk pár fákja, van nálunk 2 kötszer, ennyi. Nem sokára este van, hideg lesz, megfagyunk, van egy csomó vadállat, hogyha este lesz, akkor aztán tényleg nem fogunk semmit látni, tehát akkor rossz fel lépünk le egy szikláról, akkor leesünk, meghalunk, és bizony ebben a játékban, ha meghalunk, akkor meghalunk. Tehát magyarul, hogyha valaki ahhoz szokott hozzá, hogy egy játékban halál esetén visszatölti mondjuk az utolsó mentett állást, vagy esetleg van még 2-3 élete, nem, itt nincs. Tehát itt arról van szó, ha meghalunk, akkor minden, amit összegyűjtöttünk, az bizony eltűnik, és újra úgy ébredünk föl, ahogy kezdtük a játékot, tök pucéran egy darab kővel, hello. Na éppen ezért most az első lépéseket mutatjuk meg, amikor gyakorlatilag ezzel a kővel el kell kezdeni iszonyatosan gyorsan nyersanyagokat gyűjteni. Az előbb fát bányáztunk, aztán követ bányáztunk, néha egy kicsit föl is gyorsítjuk a dolgot, mert ez egyébként a valóságban egy kicsikét lassabb folyamat. Na most, hogyha megbányáztuk az első adag nyersanyagunkat, akkor most építkezni fogunk. Az építkezés az persze egyelőre eszközöket jelent, 5 kőből és 10 fából gyorsan összehozhatunk egy kőbaltát. Hát ez még ugyan nagyon-nagyon-nagyon őskőkori eszköz, de legalább már egy kicsit segít gyorsabban gyűjteni a nyersanyagokat. Egyébként amíg craftolunk, tehát mondhatni, amíg ugye valamit éppen fejlesztünk, látszik is ott a mutató lent, hogy mennyi ideig tart egy fejlesztés, addig például marha lassan tudunk mozogni, tehát figyeljünk arra, hogy olyan helyen craftolgassunk, ahol nem nagyon bánthat addig senki. Na itt látszik is, hogy már ennyivel gyorsabban megy a kalapácsolás ezzel az apró fejlesztéssel. Na akkor most egy kicsit megint fölgyorsultunk, ugyanis a következő dolog az az, hogy hát látszik a jobb alsó sarokban, hopp, itt egy ház, itt valaki egy kicsit már fejlettebb szinten van, mint mi. Szóval látszik a jobb alsó sarokban, hogy az ételszintünk az bizony folyamatosan fogy. Tehát enni kell, máskülönben, hogyha nullára esik vissza az ételszintünk, akkor szintén meghalunk, és szintén kezdünk mindent újra. Szóval menjünk körbe-körbe, iszonyatosan nézelődjünk folyamatosan, mert valahol olyan állatot kell találnunk, amit ki tudunk nyírni, és ebből kaját tudunk csinálni magunknak. Hopp, itt közben halljuk ezt az óvatos ropogást, és hogyha balra néztünk, ott volt egy gyárszerű épület. Bizony a szigeten van egy-két ilyen hely, ami radioaktív, és hát ez nem igazán segít az egészségünkön, tehát ezeket kerüljük el. Na, ami ott lent van, az egy medve. Na hát annak a medvének nem menjünk neki, mert ezzel a kőbaltával még nem túlzottan sok esélyünk van arra, hogy bármi kárt tegyünk benne, visszafele viszont annál inkább. Na, ez a szarvas, ez egy kicsit keményebb dió, ugyanis elég gyors. Szerencsére pont a játék félkész oldal miatt még azért eléggé össze-vissza mocorog, és így sikerült leteríteni pár csapással, és gyorsan nyerjük is ki belőle a különböző belsőségeket. Ajajaj, és hoppá! Itt egy nyílvessző. Akkor valaki szintén meglátta, hogy vadászunk, és magáénak szeretné a zsákmányt. Ugyanis, azt még talán nem mondtam, ez a játék egy MMO játék, tehát magyarul más játékosok is ugyanúgy játszanak velünk együtt, és ezek a más játékosok nem éppen barátságosak az esetek nagy többségében. Na, most csináltunk egy tábortüzet, ezt szépen lepakoljuk a földre, és a tábortűzre rárakjuk az áldozatból kiszedett húsokat, aztán pedig meggyújtjuk a tábortüzet. Na, itt dob ki egyébként a szerver nem sokára, tehát itt egy kicsit vált a kép, de szóval az a lényeg, hogy szépen a tábortűzön sülnek a húsok,
Ez is egy bizonyos idő azért, tehát nem olyan nagyon egyszerű. Hoppá, valaki lövöldöz. Hát ilyenkor az ember megtanul nagyon-nagyon hangosan fülhallgatóval játszani, és azonnal odafigyelni minden kis részletre. Most gyorsan el is oltottuk ezt a tüzet, meg ne lássák, hogy itt vagyunk, mert már ezért a pár kajáért képesek megölni. Menjünk is gyorsan ki. Hol vagyunk? Hajjaj, na éppen ott lőnek, akkor visszafele. Nagyon gyorsan itt bújjunk el. Halljuk is a lépteit. Jaj, ugye nem talál meg. Elment. Juhé. Oké, na, akkor ettünk, bányáztunk, fát vágtunk, akkor most csináljuk meg gyorsan a legelső kuckót, hogy a dolgainkat biztonságban tudhassuk. A legelső kuckó az gyakorlatilag még nyers fából készül, egy nagyon-nagyon szedett-vedett dolog, tehát hogy úgy mondjam a korai paleogót stílusban készül, és hogyha ezt megcsináltuk, akkor közben már el is indítottuk a craftolást, és csinálunk egy fa ajtót is neki. A játékban ugyanis az a szerencse, hogy alapvetően bármilyen házunkra, épületünkre felrakunk egy ajtót, és azt becsukjuk, azt csak mi tudjuk kinyitni. Persze ez is ebben a formában nem teljesen igaz, ugyanis például egy faajtót azt jó pár jól irányzott fejszecsapással be lehet törni, aztán hogyha valaki már fémajtót csinál, akkor azt valamilyen bombával lehet lerobbantani, tehát azért mindent kinyitnak egy idő után, de az a lényeg, hogy próbálkozzunk. Közben már a háttérben csináljuk a tárolódobozt, meg is van a tárolódoboz, ezt szépen berakjuk a kezdő bunkerünkbe, és gyorsan akkor a tároló dobozba pakoljuk is bele az összes cuccunkat, amit összegyűjtöttünk. Ez azért jó, mert hogyha most elindulunk újra gyűjtögetni, kalandozni, akkor, és véletlenül meghalunk közben, akkor igaz, hogy újra megjelenünk, és újra pucéran és fegyvertelenül jelenünk meg, de legalább azok a cuccok nem vesznek el, amik a kis bunkerünkben el lettek tárolva. Hopp, na így nézünk ki mi is, kérem szépen. Tehát aki ott van, akit ott látunk, egy szál, hát hogy is mondjam, férfiasságban és egy szál kővel, hát mi is így jövünk erre a világra, ő egy másik játékos. Viszonylag azért maradtam nyugodtan ott a környezetében, mert ezzel még nem biztos, hogy utol tud érni. Na, akkor a következő dolog az az, hogy csináljunk egy hálózsákot. A hálózsák arra jó, hogy egyfajta mentési pontként szolgál, tehát magyarul, hogyha egy ilyet leteszünk valahova, jó esetben ugye egy bunkerbe vagy egy házunkba, akkor hogyha véletlenül meghalnánk, akkor feltámadni már ott is tudunk, úgymond a táborunkban, és hát akkor nem kell az egész szigetet bejárkálnunk azért, hogy megtudjuk, hogy hol a fenében voltunk. Ugyanis hát ráadásul a játékban, ami tényleg nagyon-nagyon-nagyon valószerű, nincs térkép, nincs az égvilágon semmi, ami útbaigazítást adhatna, legfeljebb tényleg tereptárgyak vagy a napjárása alapján tájékozódhatunk, szóval nem árt biztos pontokat szerezni, például egy hálózsákkal ellátott bázist. Itt egy másik érdekes feature, ami nincs minden szerveren, ez az úgynevezett airdrop nevű feature, hogy néha fogja magát és megjelenik egy repülő, és eldob egy csomagot, vagy többet is, ott látszik is, ott jönnek le ejtőernyővel, hát nem megyünk értük, mert ilyenkor mindenki a szerveren értük megy, inkább elkezdünk csapkodni még egy állatot, hogy megfelelő dolgot szerezzünk. Hoppá, itt is egy kedves játékos, és végre, tehát nagyon-nagyon régóta játszom a játék időszámítását tekintve, általában 10 játékosból 9 bunkó is azonnal megöl, ez az ember pedig adott nekünk fát. A megjelenését azt talán egyelőre ne firtassuk, hogy miért volt egy kis isakja és semmi más rajta. Minden esetre most már van 15 darab úgymond ruha alapanyagunk, amiket kiszedtünk az állatokból, éppen ezért gyorsan menjünk be a bunkerünkbe, hogy senki ne bántson, amíg a következő craftolással vagyunk elfoglalva, és csináljuk meg a hálózsákot. Közben nem árt egy kicsit enni, mert ugye folyamatosan megint lefogyott az energiánk, és készül a hálózsák, amit akkor szépen le is rakhatunk ide a bunkerünkbe, és innentől kezdve itt éledünk újra, hogyha bármi történik velünk, és kezdődik a következő szakasz, ami sokkal durvább lesz, gyűjtögetéssel, radioaktív állatokkal, csapda építéssel és minden egyébbel. De hát az már a következő történet.